A Foresternek a belseje. Hát vagyunk a belsejébe. Irányítóközpont, gombok, konyha, csapmosdó, sütő, hűtőszekrény. Majdnem a teljes oldal kinyomható. Több mint a fele. A fürdőszoba is oké. Zuhanyzó, ez egy kicsit picike, kisebb, mint a normál, vagy a többi. És gyerekülésnek van helye. Fent is egy ágy. Nagy tévé. Nagyobb bacska. Mercedes. Mercedes belső. És ez a Forester MBS. Mi ez? 2401S. A Forester by Forest River MBS. Dízel. Jók a gumik is rajta. Kívülről jó állapotban vannak a matricák és csíkok. Szóval nem sütötte a nap annyit, mint ezt a mellette lévőt. Citation-en meg vannak repedve. Ezek ilyen 15 körüliek, 15-16-os évjárat. Szóval több mint 5 évesek. 8 fele közelednek. Vagy 8 körül vannak. 7-8-9 éves. Van itt amelyik 14-be csinálták a motort, meg a vázat, meg van amelyik 15-16 körül. Tolatókamera létre. Vannak lába is, jó, lenyomható. Ez a stabilizer jack. Ez egy Citation, ami majdnem ugyanolyan, mint ez a Forester.